hogy megértsd azt, hogy tényleg mivel foglalkozunk. Mi egy online marketing egyetem vagyunk, és ténylegesen így néz ki. Amikor valaki egy szakmát akar megtanulni, orvos akar lenni, mérnök akar lenni, szakács akar lenni, autószerelő, szobafestő, teljesen minden milyen szakmát nézünk, ez 3, 4, 5, 6 év. De ez csak a tanulóidőszak. Természetes, hogyha valaki sebész akar lenni, akkor még több év, de hiába akar nagyon, 3 hónap múlva nem lesz sebész. Hiába akar valaki jó autószerelő lenni, 3 hónap múlva nem lesz az. Hiába akar valaki jó űrhajózási mérnök akar lenni, nem lesz 3 hónap múlva az. Akkor miért gondolja valaki, hogy 3 hónap múlva már hülyére kell keresni magát, mint online marketing szakember? Ez nem fog megtörténni, ez egy idő. Nem tudsz, akár hát megveted a termékeket, és ez egy jó dolog, és akkor ezt az időt iszonyatosan le tudod rövidíteni. De ha a termékek meg is vannak, van egy feldolgozási idő. Ezt lehet persze növelni, és én is ezt csináltam, hogy a lehető legrövidebb időn belül a lehető legtöbb információt föl tudjam dolgozni. De ez akkor is időbe telik, míg az ember így megérik erre az egészre, hogy használja. És még tanult. Hát persze, mi magunk is voltunk ilyenek. Persze vannak olyanok, akik végigtanulták az összes iskolájukat. De a lényeg,